Sziasztok srácok, lányok! Ma van még egy közlésem igazából, ami nem más lenne, mint hogy majd fogok kapni egy laptopot, és akkor tudunk csak Roblox fajta videókat csinálni, hiszen a telefonomon betelt a tárhely, és ezzel csak az a probléma, hogy mivel nincsen még gépen, majd lesz ugye egy laptopom, akkor addig is kell várni, hogy ott tudjak videókat felvenni, mert a telefonomon ugye betelt a tárhely, és nem tudok képernyő videózni, ami azért egy probléma ezzel a szemponttal kapcsolatban, de ne aggódjatok, nem leszek offline, végig veletek leszek, meg minden, csak egy dologgal, úgyhogy vagy normális YouTube shortokat csinálok, vagy ilyen, nem is az, hogy CapCut videókat, de ilyen sablonokat, vagy addig is űrös videókat, amit már csináltam egyet, azt lehet, hogy le fogom törölni, és az egészet újra fogom venni, mert elég rossz a hangom benne, nem tudom, hogy ebben jó lesz-e, de nem baj szerintem, tehát most így mondom, hogy nem lesz Roblox content egy kis ideig, de ahogy lesz, értesíteni foglak titeket. Akkor sziasztok, majd ma még jelentkezem.